Elfelejtett diadalok. Nándorfehérvár, 1440. Hunyadi Jánosról, a déli harangszóról és az 1456. évi nándorfehérvári diadalról már mindenki hallott. De ki ismeri a hős Tallóci Jován nevét? Ki tudta, hogy 1440-ben egyszer már megoltalmazták az országot Nándorfehérvár védői? Luxemburgi Zsigmond fél évszázadnyi uralkodást követően elhunyt. Erdélyben kitört a budai Nagyantal-féle parasztháború. Az új király, Habsburg Albert korai halálával pártokra szakadt az ország. A felfordulás közepette pedig rejtélyes körülmények között elrabolták a Szent Koronát az özvegy Erzsébet királyné számára. Miközben kitört a kegyetlen polgárháború, Murád szultán elérkezettnek látta az időt, hogy bevegye az ország kulcsát, Nándorfehérvárat. A Ragúzából származó Johannita várkapitány, Tallóci Jován és emberei semmiféle felmentő seregre sem számíthattak. A hazai nemességet teljesen elfoglalta a polgárháború, a pápát keresztes hadszervezése helyett a keleti és a nyugati egyház uniója foglalkoztatta. A rodoszi Johannita lovagok pedig szintén nem tudtak segíteni rendtársaiknak, mivel a mamelukok ellen viseltek hadat. Becslések szerint így mintegy 3-5 ezer magyar katona és Johannita lovag, kiegészülve az alsóvárosban élő 1-2 ezer szerb lakossal nézett szembe a hozzávetőleg 35 ezer főre tehető szultáni haddal. A rendelkezésre álló források meglepően hosszú, 6, illetve 7 hónapig tartó háborúról számolnak be, ami mindenképp rendkívüli, tekintve például, hogy az 1456. évi ostrom szűk 3 hétig tartott. A történészek között komoly vita tárgyát képezi ez a kérdés. Egyesek elfogadják ezt az időtartamot, mások inkább 3 hónapra becsülik, megint mások szerint nem lehetséges, hogy néhány hétnél tovább tartott volna. Bármennyi ideig is tartott, a védőknek a legjobban felfegyverzett, ostromgépekkel, puskákkal, falbontó mozsarakkal felszerelt szultáni haddal kellett szembeszállniuk, akik szárazföldön és vízen is körülzárták az ország déli kapuját. A vár több oldala azonban 2 falrendszerrel volt ellátva, ráadásul a tallóciak élen jártak az ekkor megjelenő tűzfegyverek beszerzésében és alkalmazásában. Minden bizonnyal ragúzai kapcsolataik révén láthatták el magukat korszerű fegyverekkel, ahogyan az sem véletlen, hogy Nándorfehérvár azon kevés erősségek egyike volt az országban, ahol elegendő lőporkészlet állt rendelkezésre. A Tallóci Jován vezette védők bombavető mozsarakkal és szakállas puskákkal, más néven kézi ágyúkkal lőtték az ellenséget. A falakat rohamozó muszlimokra forró szurkot öntöttek, és mékasokat dobáltak közéjük. A falak töretése és a vár ellen vezetett török rohamok eredménytelennek bizonyultak. A nappal okozott károkat éjszaka rendbe hozták a védők, és többször is kirontottak a török táborba, komoly zavart okozva ezzel, az ellenséges gályákra pedig ágyúikkal mértek súlyos csapásokat. Ugyan a szultán nyílvesszőn küldött leveleiben különféle ígéretekkel is próbálkozott, de a védők nem törtek meg, és nem voltak hajlandóak átadni neki a várat. Murád végül a vár aláaknázása mellett döntött, azonban ennek mikéntjéről szintén megoszlanak forrásaink. Egyes krónikák szerint hosszú föld alatti folyosót építetett a szultán, azonban amikor a védők információt szereztek erről, akkor a várfalon belülről, szemből hasonló járatot építettek, majd mielőtt összeért volna a 2 alagút, az ostromlókra robbantották az egészet, 17 000 török halálát okozva ezzel. Más leírások és vélemények szerint az aknázás nem a föld alatt történt, hanem a várárokban. Az ostromlók ugyanis fahasábokkal feltöltötték azokat, hogy megkönnyítsék a támadást. A védők azonban puskaport szórtak rá, és akkor robbantották fel, amikor már a falakat rohamozták a muszlimok. Ahogyan a vár ostromának időtartamára, úgy az aláaknázás kérdésére sincs egyelőre biztos válaszunk. A védők kitartásához
Hősiességéhez azonban nem fér kétség, ahogyan a tallóciak tüzérségben és ostrom technikában való jártasságához sem. Amennyiben Nándorfehérvár elesik 1440-ben, úgy a szultán előtt megnyílt volna a polgárháború által pártokra szakadt Magyar Királyság, ami végzetes következményekkel járhatott volna. Tallóci Jovánnak és az ismeretlen védők ezreinek haditette felbecsülhetetlen szolgálatot tett Magyarországnak. Győzelmük jelentőségét bizonyítja, hogy Murád szultán nem vezetett több hadjáratot a Magyar Királyság ellen. Az ország a következő években védekező pozícióból támadó állásba helyezkedett, a déli végek ekkor felemelkedő új hadvezérének, Hunyadi Jánosnak a vezetésével.